99-ben volt egy pár olyan alkalom, amikor még akkor ugye egyetemista voltam, akkor végeztem, és egy pár csoport, ismerősök, barátok, akik ugye a baráti körömből, meg az ismeretségi körömből kikerültek, megkértek, hogy vezessem őket körbe Székelyföldön. És akkor a legelső csoportom az egy 70 fős társaság volt, amikor effektív fölkértek arra, hogy én nekik egy hetes programot szervezzek, és hát valójában azt úgy fel is jegyeztem, hogy az volt nekem az első keresetem a turizmusból, mert az összes addigi előtti az ilyen baráti alapon ment. És kezdetben csak úgy csináltam, hogy különböző helyszíneket kerestem föl szállásra, autóbuszbérlés és a program összeállítása az volt az én feladatom. Ki is mentem értük helyszínre, bepakoltuk a cuccot, és akkor egy hetet kirándultam velük, és különböző helyszíneken láttam, hogy folyik. Amikor úgy ugye csoporttal megy az ember lát, akkor egy csomó minden tapasztalatot tud összegyűjteni a vendéglátóhelyekről, hogy akkoriban ezelőtt 15-20 évvel hogy működtek ezek, mennyi volt belőlük, milyen színvonalon volt a szolgáltatás. Ugye 4-5 évig csináltam ezt, és akkor abból elég jó kép kialakult, hogy egyrészt mi az, ami a vendégnek érdekes itt, nem biztos, hogy az az érdekes, amit mi mindenképp meg akarunk neki mutatni. Másrészt a szálláshelyeknek a kialakítása, az ellátás színvonala, az ételek, a gasztronómia, ugye egyéb ilyen program ajánlatok, ezek hogy lehet erre a vendég kíváncsiságára szépen felöltöztetni, és egy olyan 6 év után már úgy kezdett bennem már akkor az elején, hogy na jó lenne egy olyan helyet, ahol ezt az ember magának tudja csinálni. Valahogy megvolt egy álom, egy gondolat, aztán az élet alakult, és akkor egyszer csak itt volt ez a hely, amivel kezdeni kellett valamit, és akkor attól arra fele. Hogy kerültél erre a helyre? Hát igen, ez ugye a feleségemnek a nagyszülei volt. Amikor összeházasodtunk, akkor mi nem gondoltunk mi arra, hogy itt turizmust csináljunk. Ez szinte egy olyan 2-3 év után, hogy házasok voltunk, akkor jött szóba az is, hogy egyáltalán itt van ez a hely, és üresen maradt, és hogy az örökséggel valamit kezdeni kellene. Megvolt a régi malom, az ugye körülbelül hát akkor, amikor ide kerültünk, egy 7-5-6 évvel azelőtt még működött, 7 évvel, most már azt mondhatjuk, hogy 15-16 éve nem működik. Megvolt egy régi családi ház, amit az ő nagyszülei építettek, és egy gazdasági épület. A szerszámokat, magát a helyet azt egy picit úgy elég elhanyagolt állapotba kaptuk meg. Nem úgy folytattuk, ahogy egyből ugye abba hagyták, hanem kiesett egy szinte 10 év a helynek az életéből, amikor nem történt semmi. És ez azért úgy látszott rajta, tehát elég sok munka volt, amíg olyanná tudtuk tenni, hogy egyáltalán itt jól érezzük magunkat. És akkor utána meg, hogy leköltöztünk, elkezdtük építeni a házakat köré, mert hogy 100 éves vízimalom mellé, akkor már ugye ez már a turizmus, hogy legyen egy 100 éves öreg ház, még akkor is, ha újonnan épül, de abba a hangulatba. És hát ez így apránként 2004 óta kezdett el tudatossá válni. 2001-ben kezdtem én az idegenvezetést, ugye 99-ben, 2004-ben már egy céget bejegyeztem, hogy tudjak pályázni, hogy majd építek valahol egy panziót vele, és akkor egy pályázatot azt ugye sikerült megfogjunk, és akkor 2006-ban kezdtük el a konkrét munkát, akkor ástuk az építkezést, pontosan május, hát 10 éve pont a mai nap. Május 1-je, 10-én már olyan ideges voltam, hogy a fél tavasz eltelt, és még nem tudtunk semmit csinálni, csak mondták, hogy pályázat miatt nem szabad hamarabb hozzáfogni. Na pontosan 10 éve kezdtük el annak a házikónak az alapját ásni, és akkor ez a munkálat tartott 1,5-2 évet szinte. Igen, és a házak után még bővült. És akkor a házak után folyamatosan kellett bővíteni az infrastruktúrát, ugye bekötőutat építeni, akkor utána tehát a vízvezetés, villany, hát mégis ez egy tanya, elég sok ilyen probléma volt, hogy nem olyan volt, mint egy városban vagy egy faluban, hogy minden ott van a közművik, minden önerőből meg kellett csinálni. Utána meg a régi épületeknek az állaga, a tetőszerkezet minden olyan állapotban volt, hogy az elengedhetetlen volt, hogy épp hogy befejeztük, kezdtünk egy kicsit dolgozni, akkor fogtunk neki, hogy azokat cseréljük le, hogy ugye szép legyen, lakható legyen.
Elindult a turizmus olyan 2009-től aktívabban, akkor 2009-10-ben indult ez így jobban meg, és akkor 10-11-ben ugye vannak földek, kaszálók már itt körülöttünk is, nekünk is ugye állatok voltak, ló is volt, meg birkák, és akkor ha már van vendég, akkor szinte azért, hogy legyen egy kicsit szélesebb a paletta, akkor épült egy ilyen gazdasági udvar, ahol most van 100 birka, és annak a birkának magát a vendéglátás egy része arra épült, hogy az esztenát meglátogatjuk, az étkeket mi tudjuk előállítani nagy részét, és hát van egy konkrétan érezhető íze is ennek a falusi turizmusnak, mármint ugye, hogy azokat az ételeket esszük, amiket nagyrészt elő tudunk állítani. Amikor teljesen, tehát egy év alatt körülbelül olyan 15-20 ember segít be nekünk különböző szinten ebbe a dologba. Ebben benne van a táncostól a hegedű primásig, vagy a lovas szánkó fogatos gazdától a mészárosig, vagy pedig ugye a mindennapi munkát, aki elvégzi, az a 3-4 fős csapat, aki ezt napiason csinálja, az magát, hát a család, a feleségem, én, és akkor van még 3 olyan segítségünk, akik ugye, munkaidőként, alkalmazottként így dolgoznak. Ugye nekem a legfontosabb mindig az volt, hogy tudjam azt, hogy holnap után is lesz vendég. Azért is egy kicsit nehezebb, mert ezeket a hagyományos módszereket, hogy Facebookon hirdetünk, turisztikai vásárokon osszuk a szórólapokat, én ezt kezdettől fogva nem éreztem a sajátoménak. Én úgy gondoltam, hogy sokkal jobban tudok dolgozni olyan vendégkörrel, aki valamilyen szinten tudja, hogy miért jön ide, és az ismeretségi körön, amint az előbb is meséltem, ez szépen bővült. Az is egy fontos tényező, hogy mi itt lakunk az udvaron. Tehát valamilyen szinten a saját életterünkbe engedünk be embereket, és akkor ha már ez így van, akkor azzal hadd érezzük jól magunkat, tehát legyen kényelmesen egy jó pohár bor elfogyasztása, az ne csak munka legyen, hanem valamilyen szinten értékrendben, meg olyan emberek kerüljenek ide, akik megérdemlik meg, hogy mi is jól érezzük vele magunkat, és nekem ez a munka eléggé ugye az én vállamon van, meg ezt én nem akarom másképp csinálni, ebből kifolyólag egy picit több odafigyelést, több utazást, több szervezést jelent, mint úgy egyébként. Sokszor elmondtam, hogy aki a turizmust így akarja csinálni, falusi turizmust, az ne egy 8 órás munkaidőben gondolkodjon, hanem ez, hogyha úgy van, reggel 6-tól elkezdődik, és éjjel 2-3-kor még tartani kell a frontot. Az egyik legfontosabb dolog, hogy ugye amikor ide jönnek, akkor ezen az udvaron, ezen az élettéren úgy érzik legtöbben magukat, mint hogyha hazaérkeztek volna.